Yeah, MC Sti. Na ezt hallgassátok, van még egy másik. A kurva isten faszából végre megjön a busz. Még egy róka kiesik, már alig van szusz. Berontok a kéróba, a gyógyszereket szedem. Kibaszottul zúg a fejem és ki van a belem. Eldobom magamat és döglök az ágyon. Pörgetik a szobát, a végét várom. Próbálok halózni, csak segít majd valamit az első falat után. A retyóra ki megint. Felhívom a havert, hát ő majd tudja, mikor akad ki az órám rugója. De nem tudja a választ, ő is megjárta. A tegnap esti film elszakadt nála. Alkohol, alkohol, alkohol. A mennyország másnap pakol. Hölgyeim és uraim, ez itt a Vörös Lámpás negyed. Oh, yeah! És most történeteket fogunk elmesélni a klubból. Először Isti sztoria. Találtam egy helyet, ez a Vörös Lámpás negyed. Míg bementem a klubba, már pörögtek a... Leültem egy asztalhoz, hogy egy viszkit rendeljek. Erre kínai és japán lányok jöttek. Hozták az üvegeket, elvittek hátra egy szobába, hogy velem megmutatták nekem. Jó ez a hely, ez a Vörös Lámpás negyed. Amire büszke vagyok, hogy ebben a világban idáig még mindenkit megszopattam. Csatáimat megnyertem, a legjobb nőket basztam. És szerintem ez így is marad, mert az Isten áldása van rajtam. Ha valami kellett, mindig megkaptam. Pedig érte, nem sokat dolgoztam. Lehet, hogy elkényeztetett vagyok, ezt sohasem tagadtam. De sokra vittem, többek között a zene iparba. Pedig nem volt tervben, és nem is nagyon akartam. A titokos tudás, ami bennem van, a csillagokba jutottam. Megvan a szövege. Megvan a lövege. Tudod mi van, testvérem? Köröskényi az én neve.